Szeretettel köszöntök mindenkit! Ebben a videóban a Romániában terjedő, extrém módon megható érzelmekre appelláló álhírekre mutatok néhány példát, és hogy lehet ezeket felismerni, kiszűrni. Amikor ilyet látunk, tehát az érzelemkeltés ez egy nagyon-nagyon fontos módszere az álhírek, és nem csak az álhírek, hanem mindenféle csalások elkövetőinek. Tehát, hogyha érzelmeket kelt az emberekben valaki, akkor a kritikai érzéket, a kritikus gondolkodást, az észszerű gondolkodást nagyon sok esetben kikapcsolja. Tehát ilyenkor nem azon kezdünk el gondolkodni, hogy hú, milyen jelei vannak annak, hogy itt egy átverésről van szó, ahogy itt például ezen a képen látjuk, hanem elöntenek minket az érzelmek, beteg gyerekeken segíthetünk, lájkolással, megosztással, és akkor ilyenkor már nem is gondolkodunk, csak azt követjük a csalók utasításait, lájkoljuk, megosztjuk, ahogy kell. De én mindenkit arra buzdítok, hogy ne hagyjuk magunkat elcsábítani ezeknek az érzelmeknek, hanem gondolkodjunk mindig racionálisan, és nézzük meg, hogy tényleg úgy vannak ezek a dolgok, mint ahogy azt állítják. Ez egy erősen érzelemkeltő hír, halálos beteg gyerekről szól, itt látunk egy gyereket, itt látunk egy orvost, nem tudjuk, hogy valójában ez a kép hol készült és mit ábrázol, látjuk, hogy szívecskék vannak, nagyon lényeges az, hogy ugye megosztást kér ilyenkor, beteg gyermek élete múlik a megosztáson, gyerek, beteg gyerek, halálos veszély, stb. Mind-mind olyan érzelmet keltő elem, ami kikapcsolja a kritikai érzékünket, de ezt nem szabad hagynunk, tudnunk kell azt, hogy ez egy bevett módszere a csalóknak, amikkel lájkokat gyűjtenek és megosztásokat gyűjtenek. Ugyanez a kategória, ugyanitt egy beteg gyereket látunk, nem tudjuk, hogy hol készült a kép, nem tudjuk, hogy ki ő. Egy lájkkal $1 lehet adományozni, egy kommenttel $2, egy megosztással $3, ebből semmi nem igaz. Tehát itt látszik, hogy ez egy amatőr módon elkészített felirat, és egyébként az emberek, mivel az érzelmeikre hat, gond nélkül hozzászólnak és követik az utasításokat. Akkor, amikor ezt én lementettem, akkor 191 000 megosztásnál tartott ez a hamis lánggyűjtő kép. Egy beteg gyerek, valószínűleg beteg gyerek képével értek vissza a csalók. Itt is megosztásért könyörgő felhívásokat láthatunk gyerekek képével, gyerekek, illetve idősek, ők a másik kategória, akiket szintén előszeretettel használnak fel az álhírek gyártói. Árva gyerekekre hivatkozás, nagyon erősen érzelemkeltő stílusban. Itt egyébként árulkodó jel, hogyha már csak ezt a címet látjuk, a felkiáltójelek halmozása, pont jel, megint felkiáltó jel, megosztásra szólít, már felszólít szinte a megosztásra. Tehát ez a stílus is mind-mind arról árulkodik, hogy itt egy átverésről van szó, lopott kép van mellette, nagyon hosszú a cím, ilyeneket hivatásos újságíró azért nem szokott adni. Magyar médiában is megjelennek ezek a hírek, tehát nemzetközi jelenségről van szó, nem csak Romániában, mindenhol gyerekekkel, bajba jutott gyerekekkel, beteg gyerekekkel, róluk készült fotókkal élnek vissza az álhírek készítői. Ugyanígy Down-szindrómás kisfiú képével élnek vissza a csalók. Itt látunk egy kisfiút, akinek legalább 3 születésnapja van, itt éppen Daninak hívják, itt ezen a magyar oldalon június 6-án van a születésnapja. Amikor beteg gyerekről van szó, elesett idős emberről, akinek ráadásul születésnapja van, ez már 3 olyan jel, amiből rögtön következtethetünk arra, hogy itt egy lopott fotóval történő visszaélésről van szó. Június 6-án volt születésnapja, június 3-án születésnapja volt, április 30-án születésnapja volt, emojik jelennek meg, ugyanazok az emojik, tehát ezek a nemzetközi átverésekről van szó. Ámen jel, ahol a kommentekben sorakoznak az ámen feliratokat, azonnal gyanakodjunk, hogy ott valami nagyon durva érzelemre ható átverésről volt szó. Itt is ugye különböző médiumokban látjuk még a kisfiú képét, itt december 15-én van a születésnapja, itt május 12-én van a születésnapja, itt Dávidnak hívják, itt Dawsonnak hívják, ugye láttuk, hogy Daninak is hívták más posztokban. Tehát legyünk nagyon-nagyon óvatosak, lopott képekkel élnek vissza ilyenkor a csalók.
beteg emberekről, idős emberekről, gyerekekről készült lopott fotók szintén álhírekre utalnak. Itt éppen egy román oldalon 28 éves ez a hölgy, akiről egyébként semmit nem tudunk, hogy kicsoda, és február 8-án van a születésnapja. Egy másik oldalon, itt egy magyar oldalon 25. születésnapja van, ott éppen Erzsébetnek hívják, és május 30-án van a születésnapja, tehát neki is már több születésnapja van, több neve is van. Legyünk nagyon óvatosak, ilyenkor a Google képkereső az segít, és rengeteg találatot ki tud hozni, hogy milyen hasonló lájkgyűjtő oldalakon osztják meg ezeket a fotókat. Tehát legyünk óvatosak, amikor ilyen érzelemkeltő posztokat látunk. Ugyanez a kategória, itt is ugye születésnapi megosztást, köszöntést kér, és az emberek gondolkodás nélkül megteszik ezt a köszöntést, mert ugye érzelmeket kelt benne. Hogyha egyébként valaki rákeres erre a fotóra, hogy azt mondtam, hogy keressünk rá az ilyen érzelemkeltő, gyanús és a érzelemkeltő fotókra, akkor ugye megláthatjuk azt, hogy ez egy korábbi hírből, egy lengyel oldalról származó cikkből ellopott fotó, ahol ugye ez a kép megjelenik, és akkor ezzel éltek vissza az álhír készítői. Milyen gyanús jelek vannak tehát összefoglalva? Amikor érzelemkeltés történik, amikor valami túlságosan megható, túlságosan szánalmat keltő, könyvfakasztó, akkor mindig a vészcsengők szólaljanak meg a fejünkben, hogy ott nagy eséllyel álhírről lesz szó, átverésről lesz szó, az érzelmeink révén próbálják kikapcsolni a kritikus gondolkodásunkat. Amikor valami megosztást, egyetértést, lájkot kér, akkor nagyon nagy eséllyel szintén álhírrel van dolgunk. Amikor csodálatos módon épp ma van a születésnapja valakinek, ráadásul egy beteg gyereknek, egy rákos gyereknek, felgyógyult gyereknek, elesett idős embernek, mozgássérült embernek, akkor mindig gyanakodjunk, hogy itt átverésről van szó, lopott fotót mutatnak nekünk, és ezzel próbálnak minket lájkra, megosztásra felszólítani. Amikor valakinek az élete múlik a megosztásokon, meg adományok a lájkokkal, meg a kommentekkel, pénzadományokat lehet adni neki, abszolút nem életszerű. Tehát itt nagy eséllyel megint átverésről lesz szó. Tanácsként tudom még egyszer mondani, a Google Lens képkeresőjében vissza lehet keresni, hogy honnan származik az eredeti fotó, illetve ha azt nem is, de hogy milyen más oldalakon jelent meg, és ebből is nagyon sok következtetést lehet levonni. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet, remélem, hogy ezek után az ilyen extrém megható képeket és posztokat már mindenki óvatosabban fogja kezelni.